Ez a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei tevékenységirányítási központ. Ide ritkán engednek be televíziós stábokat. Itt fogadják a segélyhívásokat. Ide érkezett be tegnap délután az a hívás 3:45 körül, amelyben jelezték, hogy Nyíregyházán a Fecske utcán egy pincében tűz ütött ki. Ezek a felvételek a tűzesetnél készültek, a nyíregyházi tűzoltók több autóval érkeztek a helyszínre, hogy minél hamarabb eloltsák a tüzet. Egy pince égett, a nehézséget az okozta, hogy gázpalackok is voltak az épületben. Nem terjedt tovább a ház többi területére a tűz, illetve több gázpalackot kihoztak a kollégáim. Ezek nem robbantak, illetve nem gyulladtak ki a tűz során, viszont túl voltak hevülve. És ide csatlakozik be palack, biztosítópántok, nyomvalkasztópánt, panorámaüveges. Így néz ki egy tűzoltó maszk. Ilyen eszköze nem volt a tulajnak, ezért segítettek rajta a mentők. Első bejelentés alapján elvileg nem volt sérültje ennek a lakástűznek, de aztán végül is az oltásban résztvevő egyik személynek füstmérgezéses, füstinhalációs, belélegzéses állapotban észlelték őket az esetkocsi személyzete. Ellátását követően ők beszállították a megyei kórház sürgősségi osztályára ezt a füstmérgezett szemét. A házigazdát ma kora hajnalban hazaengedték a kórházból. Ő mesélte el, hogy mi történt. Hazértem a kertből, meccés után, és van egy ilyen légbefúgó. Tehát egy bimetál légbefúgó, és azt mondtam, kettes fokozatra állítottam, mire lejövök, mondom, mert meleg lesz. Későn jöttem, addig van a láng jött kifele. Tehát az a hősugárzó, ez a termó, jöttem akármi, meg kell tudom konnektúrni, ezt nyomja. És az túl melegedett, természetesen minden meggyújt körülötte, és akkor szépen elkezdett terjedni. Szerszámok, motorok, elektromos bicikli, fűnyíró. Ezek is bentégtek a pincében, a tulajdonos szerint akár milliós is lehet akár. Jelenleg az oltás miatt vizes és a tűz miatt kormos pincébe várják majd a biztosító társaság szakembereit a házigazdák.